Szeretettel köszöntöm a Pozsonyi Kifli Café podcast hallgatóit. Ma arra keressük a választ vendégemmel, kik és hogyan látták Pozsonyt azok közül, akik nem a város szülötteiként hosszabb vagy rövidebb időt töltöttek itt, és ennek valamiféle nyomát is hagyták maguk után. Az átutazókról egy olyan pozsonyival beszélgetek, akiből mára szintén utazó lett, Budapesten él, munkái pedig a Prága-Pozsony-Budapest vasútvonal gyakori használatát feltételezik. Ma G. Kovács László tolmács-fordító mesél nekünk, akit előbb röviden bemutatok. Pozsonyban született, tanulmányait is itt végezte, előbb a Duna utcai gimnáziumban, majd a Comenius Egyetem bölcsészettudományi karán, ahol történész végzettséget szerzett. Ezt követően Budapestre költözött, volt a Magyar Tudományos Akadémia Történettudományi Intézetének munkatársa, majd a Pázmány Péter Katolikus Egyetem szlovák tanszékének tanára. Jelenleg leggyakrabban tolmácsként találkozhatunk vele, emellett fordít és műfordítással is foglalkozik, valamint történelmi és művelődés történeti írásai jelennek meg. A magyar, a szlovák és a cseh nyelvek és kultúrák között mozog oda és vissza, ami gyakori helyváltoztatást is igényel. Ebből következik az első kérdésem. Számolja, hogy mennyi időt tölt úton? Nem, soha nem számolom, ez életem természetes és szinte mindennapi része, tehát elsősorban Pozsony és Budapest között járok, havonta 3-szor van, hogy 4-szer. Készít feljegyzéseket ezekről az utazásokról? Nem soha, de néhány utazásnak van emléke olyan formában, hogy mondjuk valamilyen konferencián vagy találkozón veszek részt, rendszerint tényleg tolmácsként, és akkor ilyenkor mindig megőrzöm a programot, a meghívót, tehát valamilyen emléket igyekszem megőrizni arra vonatkozóan, hogy miért is utaztam mondjuk Pozsonyba, vagy miért mentem Prágába, Csehországba, máshova is, Brünnbe, Olmützbe, és így tovább. Miért kezdték foglalkoztatni a pozsonyi átutazók egyébként? Hát az igazság, hogy gyerekkorom óta szenvedélyes olvasója voltam Verne Gyulának, akihez állítólag Pozsonynak is van köze, vagy fordítva, és ugye hát az ő könyvei a lehető legkülönbözőbb tájakon, országokban játszódnak, és gyakorlatilag minden földrészen, de még levegőben és tenger alatt is, és azóta az úti könyv, az útleírás, mint műfaj érdekel, és persze, mint pozsonyi. Mindig is érdekelt, hogy kik voltak itt, milyen hírességek fordultak meg a városban. Akkor most beszélgessünk egy kicsit erről, hogy kik voltak azok, akik átutazóban jártak ebben a városban, és ennek valamilyen emlékét is hagyták, vagy legalábbis, ha alaposan kutat az ember utánuk, akkor megtalálja ezeket az emlékeket. Talán az időrendi sorrendet tartanám egy követendő sorvezetőnek. Mikor, melyik időszakból találkozott az első feljegyzésekkel, tehát olyan utazóknak, vagy olyan utazónak a feljegyzéseivel, aki Pozsonyt leírta? Mielőtt a kérdésre válaszolnék, és természetesen muszáj időrendet tartani, mert különben az őskáosz fog gomolyogni a mondandómban. Megemlítenék egy nagyon korai pozsonyi látogatót, a Paracelsus néven ismert Theophrast von Hohenheim nevű orvost és alkimistát, aki az orvoslás tudományának egy nagyon jelentős alakja volt a 16. század első felében, és ő többször is járt az akkori felföldön, bányavárosokban a nemes fémek és azok hasznosítása miatt ugye az alkimiában. Ezek is fontos szerepet játszottak, és 1537-ben Pozsonyban is előfordult ez a jeles orvostudor, és ennek van Pozsonyban egy látható emlék, egy szép emléktábla a Prímás palota falában, noha természetesen nem ott lakott, hanem valamelyik közeli házban, de ez már azonosíthatatlan, de hogy a kérdéstől ne térjek el, az első ilyen jelentős utazó, valóban utazó, sőt a enciklopédiák szerint világutazó, aki egyúttal történetíró is volt, földrajzi író, ő nem más, mint Evlia Cselebi, a 17. századi, 1611 és 87 között élt, és tényleg nagyon sokat utazott, az utazásai 10 kötetben jelentek meg, és van egy kötet, amelyikben a magyarországi utazásairól is beszámol, és többek között arról, hogy mit látott Pozsonyból. Mit látott? Hát kérem szépen, elsősorban ő
a várat látta, ami Pozsonynak évszázadok óta egy ilyen tényleg domináns épülete, és azt látta Pozsonyban, hogy van itt egy, idézem az ő szavait, kissé élesen felnyúló földhalm, és erre épült a vár. Ismét őt idézném, négyszögű erős vár, amely keletről nyugatra terül el, s ugyanolyan hosszúkás négyszög alakja van, mint a belső várnak. Tehát Elia Cselebi a várat a falakkal együtt látta, a várnak, magának a várnak a területét, és azt, amit pozsonyi várnak hívunk, azt tulajdonképpen belső várnak, illetve palotának látta, és le is írt ezt az épületet, és Cselebiről tudni kell, és ezt a művének a fordítói, meg az értékelő is megjegyzik, hogy sokszor pontatlan volt, illetve általában nagyotmondó is volt, tehát amit ő előadott, az egyfelől pontos volt, hogyha mondjuk tájat írt le, de másfelől meg gyakran mindenféle meseszerű adatokat, meg méreteket hordott össze, és a pozsonyi várat is úgy írta le, hogy ez kicsit ilyen meseszerű, például 366 ablakról beszél, és arról, hogy a tetőt azt kékes ón díszíti. Úgyhogy Elia Cselebi tanúságtétele ezzel együtt nagyon értékes és érdekes, mert nem csak Pozsonyt írta le, hanem a várost is. Nem tudom, hogy szóljunk-e arról is, hogy Cselebi milyennek látta az akkori Pozsonyt. Hát mindenképpen. Most kérem szépen, akkor ismét őt idézném, mert ez a leghelyesebb, legpontosabb. Itt megjegyzem az idézethez, hogy ez egy 20. század elején készült fordítás, tehát a nyugat szó itt még nyugodtként szerepel, és a mandula is mondulaként, de akkor mondom is, mondula alakban fekvő külváros, melynek egyik része a Dunapartján, a másik oldala pedig Újvár irányában van. Tehát Cselebi magát a várost, Pozsont azt külvárosnak nevezte. És most jön egy meseszerű adat, idézném, összesen 3000 téglaépítkezésű, zsindelyes tetejű szép háza van, mind kertekkel és szőlőkkel. A külvárost 3000 arasznyi széles falkerítés veszi körül, és 7 helyen van tornya, és 3 kapuja, 4 kolostor és 9 templom van benne. Tehát Cselebi Pozsont is megörökítette, de például ez a 3000 ház a 17. század második felében ez merőben valószínűtlen, hogy Pozsonyban lehetett volna. Más meseírók is jártak a városban, mégpedig a legnevesebb, talán mondhatjuk így közülük, Andersen volt, akinek a nyomait is láthatjuk a városban. Hogyan látta, tehát milyen szemmel nézte a várost? Most Andersen, mint ahogy itt Önlívia nagyon helyesen megjegyezte, meseíró volt, és a várost is kissé mesésen adta elő az itt látottakat, ami nem jelenti azt, hogy ez hiteltelen lett volna. Tehát ugye Andersent világszerte úgy ismerik teljes joggal, hogy ő írta a Kis Hableánt, a Császár új ruháját, a Rendíthetetlen ólomkatonát, a Rút kiskacsát és egyebeket, de én magam is pár éve jöttem csak rá, fedeztem fel, amikor magyarul is megjelent egy útleírása, hogy Andersen egy jeles utazó is volt, tehát nem csak író, hanem utazó is, akit nagyon érdekelt a korabeli Európa, és tulajdonképpen ő volt az első jelentős skandináv szerző, aki ellátogatott nem csak Magyarországra, hanem egy hosszú utazást tett, amely több európai országot érintett, és például még Máltát is, és eljutott Törökországba, azaz a keletre, az akkori Oszmán Birodalomba. Andersennek a képzeletét ugyanis a kelet az nagyon izgatta, és visszatérőben a Dunán hajózott fölfelé, és természetesen át kellett hajózni a Magyarországon, és megörökítette például a Al-Dunát, a korabeli Pest-Budát, és természetesen megörökítette Pozsont is, még Komáramot is megemlítette többek között, és Pozsonyról nagyon szépeket írt, kicsit valóban a meseíró hangján is, és mondhatni, hogy poétikusan is. Nos, hogy Andersen milyen szemmel nézte a várost, mondhatni, hogy a meseíró szemével és ugyanakkor a költő szemével is. Az ő meséi azok tényleg rendkívül poétikusak, tehát költő is volt prózában, és Pozsonyról többek között ezt írta. Tetszik nekem ez az élénk és tarka-barka város, felkiáltójellel. Az üzleteket, mintha csak Bécsből hozták volna ide. Bizony sok itt a látnivaló, mondja egy helyi polgár. Jöjjön velem fel a hegyre, a várromhoz. Onnan pompás kilátás nyílik a kikötőgátra, a városra és a szántóföldekre. A hegy oldalában van egy utca tarka-barka házikókkal, illatozó fákkal, melyek alatt gyermekek táncolnak a napsütésben. És Andersen aztán így folytatja, ugye városban sétált, a városon átkelve régi emlékekkel és különös mesékkel találkozunk. Csodálatos rózsákat és még szebb gyermekeket látunk. Egy egészen kicsike lány jött elém hatalmas csokorral. Rám mosolygott az idegenre,
sietős lépteit lelassítva megállt, kiválasztotta a legszebb szár rózsát, átnyújtotta nekem, fejével biccentett, s már ott sem volt. Ez a rózsa nem hervad el soha, egy költeményben virul tovább. Tehát Andersen így ír le például egy pozsonyi találkozást, de megörökíti a városházát is, illetve a pozsonyi óvárosházának a falán lévő különös férfi portré históriáját is elmeséli, és megörökítette például Dévént is, mert ugye aztán gőzhajóval Bécs felé folytatta az útját, és látta Dévént, amelytől szintén el volt ragadtatva, nagyon szép helynek találta. És pont egy dévényi tűzvészt is látnia kellett a hajóról. Tudunk esetleg arról, hogy a meséiben is tükröződne az, hogy látogatást tett Pozsonyban? Hát számos meséjét olvastam, még felnőtt fejjel is a fiam kedvéért, de bevallom őszintén, hogy ilyenről nincs tudomásom, tehát nem tudok olyat felidézni, hogy mondjuk ez az utazás, ez visszatükröződött volna valamelyik meséjében. És hogyan tükrözi vissza Pozsony az ő látogatását? Hát Pozsonyban van egy nagyon szép emlék, egy szobor, tehát ezt később helyezték el az egykori sétatéren, a mai Vjezdoszlav téren, és azt hiszem, hogy valóban kedves és megfelelő módon idézi fel a világirodalom egyik legnagyobb meseírójának az emlékét. Azzal együtt ott tartok tőle, hogy nem annyira közismert, hogy Andersen Pozsont is meglátogatta. Jelezte azt nekem, hogy készült egy idézettel is a dévényi látogatás kapcsán és a dévényi tűzvész kapcsán. Ezt meghallgathatnánk esetleg? Igen, nagyon szívesen, mert Andersen ugye idéztük, hogy Pozsonyról nagyon kedvező benyomásai voltak, és költői emléket is vitt magával innen, és Dévéntől is el volt ragadtatva. Ugye Pozsonyból gőzhajón ment tovább Bécsbe, és hát természetesen el kellett haladnia Dévény mellett, és azt írja, hogy Dévénynél tűz ütött ki, aznap a félváros leégett. Naplementekor közelítettük meg ezt a helyiséget, utunk egyik legfestőibb látványát. A várrom a hegytetőn, minden bizonnyal a legszebb az egész Duna mentén. Minden zöldelt és illatozott körülöttünk. Minő szép és nagyszerű természet. Kicsiny kis pont ez a Dévény Magyarországon, de minthogyha egyenesen a Mennyországból hullott volna ide. Hát a romantika korában vagyunk. Van esetleg még olyan személy, akit itt megemlítene, aki Andersenhez hasonlóan írja le Pozsonyt? Hát ha nem is kifejezetten Andersenhez hasonlóan, de nagyon érdekesen és részletekbe menően, és több szempontból is kedvesen, rokonszenvesen ír Pozsonyról egy angol-magyar szerző, John Paget, aki aztán Magyarországon letelepedve Pagett Jánossá is vált, és ő a 19. század embere volt, 1808-92 között élt, tehát végigélte majdnem az egész századot, és 1835. júniusában beutazta Erdélyt is, beutazta Magyarország egyéb területeit, ugye akkor Erdély még különálló volt közigazgatási szempontból Magyarországtól, és az ő útleírásából, ami magyarul azzal a címmel jelent meg, hogy Utazás Magyarországon és Erdélyben, az ő útleírásából mondhatni, hogy egy átfogó és részletgazdag képet kapunk a reformkori Magyarországtól, mert Paget rendkívül érdeklődő volt, nagyon odafigyelt mindenre, és tárgyilagos is volt, részletgazdag is, és ugyanakkor az élményszerűséget is vissza tudta adni, és munkájának számunkra ebben a pillanatban az az érdekessége, a Magyarország és Erdély címűnek, az előbb tévesen mondtam, Magyarország és Erdély tehát a címe, hogy rögtön az első fejezet a rövid, nemes egyszerűségű Pozsony címet viseli. Mit lehetne ebből kiemelni, ebből a bizonyos fejezetből? Hát azt, ahogy mondtam, hogy valóban részletgazdag képet fest a pozsonyi életről. A fejezetnek, ami ugye csak a városunk neve, számos, illetve nem is alcímnek nevezném, hanem néhány ilyen címszóval érzékeltető, hogy mi mindent ír meg a 1835. júniusi Pozsonyból. Egyfelől rögtön azzal kezdi, van egy ilyen, hogy bécsi híresztelések Pozsonyról, aztán következik a vár, a város és lakói, a diétai követek, mert éppen Pozsonyban országgyűlés volt 1835-ben, vendégségben itt ír arról, hogy mint vendégséget megélt ember, hogy tapasztalta meg a pozsonyi vendégszeretetet, illetve a magyar vendégszeretetet, aztán van egy ilyen, hogy a magyar fiatalság, Dévény, az ő figyelmét is megragadta, az a romantikus hely, meg a várrom, a színház, a promenád, könyvkereskedés, hírlapok és folyóiratok. Lényeg az, hogy Paget Bécsből jött Pozsonyba egy poros úton, postakocsival,
és érdekes módon Magyarországról rögtön az volt a benyomása, hogy ez az ország szabadabb, mint Ausztria, és azt írja, hogy szívem mindjárt vígabban dobogott, vérem szabadabban folyt ereimben, s áldottam az országot, ahol még él a személyes szabadság, valamelyes maradványa, pedig hát ugye Magyarország is a Habsburg birodalom része volt, és természetesen, mint ahogy általában a Pozsonyba érkezőket, őt is rögtön a vár ragadta meg, mint ahogy ugye az imént mondtuk, Evlia Cselebi esetében. Ezt írja, ahogy Pozsony felé közeledtünk, hatalmas szögletes várkastélyt pillantottunk meg. Kisvártatva áthaladtunk a Duna felett vezető hajóhídon, és behajtottunk a városba, és akkor természetesen ő is megpróbálja Pozsont valamiképpen részletesebben fölidézni. Például Pozsony panorámája, ezt írja Paget. Pozsony igen szép helyen a Duna partján fekszik, s noha nagynak éppen nem mondható, az utazó itt több csinos épületet láthat, mint a városok legtöbbjében. Mond pár szót arról is, hogy milyen kopár látványa leégett pozsonyi vár, és hogy a festői szépségek kedvelői nem sok örömüket lelhetik a pozsonyi várom látványában, és a Pozsony körüli tájat pedig így írja le többek között, idézem, fákkal borított rónaság, ezen keresztül vadul és gáttalanul hömpölyög a hatalmas Duna, és megemlíti, hogy még jól látszanak a régi városfal maradványai. Ebből napjainkra nem sok maradt, de egyébként Paget szenzációs látnivalókat Pozsonyban nem nagyon fedezett fel, annál kedvezőbb benyomásokat szerzett viszont, mint pozsonyi ebédlőasztalok, illetve vacsoraasztalok vendége. A reformkor időszaka egy nagyon mozgalmas időszak volt a városban, és nagyon sok olyan jelentős alak megfordult Pozsonyban, már csak az országgyűlés kapcsán is, akikről nem csak a történelemkönyvekben tanultunk, hanem akiknek a nevével folyamatosan utcákon és utcanévtáblákon és a legkülönbözőbb helyeken találkozhatunk. Róluk meséljen nekünk egy kicsit. Valóban így van, a reformkor ugye köztudott, hogy az országgyűlések 1848-ig Pozsonyban zajlottak, és a reformkorban több országgyűlés is volt, mindegyik történelmi jelentőségű. Ezek közül külön is megemlítendő az 1825. évi, tehát az, amely 1825-ben kezdődött, ekkor lépett igazán a történelem színpadára gróf Széchenyi István, aki minimum 2 történelmi jelentőségű felszólalással is beírta magát a krónikákba az 1825-ös év őszén. Széchenyi életének egy nagyon fontos helyszíne volt Pozsony, hiszen a diétákon, ahogy mondták akkor az országgyűlést, ő maga is intenzíven jelen volt, részt vett a munkában, felszólalt, és javarészt megszabta a haladás, a fejlődés irányát hosszú éven keresztül, de maradva 1825-nél szeptember, illetve már október volt, amikor Széchenyi azzal írta be magát a történelmi évkönyveibe, hogy a latin nyelvvel szakítva magyarul szólalt föl a diétán, és Széchenyi szenvedélyes naplóíró volt, számos naplója maradt ránk, amelyek aztán egy vastag kötetben összegyűjtve megjelentek, és ezt írta be a naplójába 1825. október 12-éről, országos gyűlés a felső táblán. Én magyarul beszéltem. Oly nagy izgalomban, hogy szívesebben mennék a bitóra. Ezt írja Széchenyi, míg egy szemtanú, Széchenyit ugye némileg meghazudtolva, cáfolva, azt írja, hogy szép magyarsággal és hazafiúi szívvel szólalt meg Széchenyi, és egy szemtanú pedig rögzítette azt, hogy idézem, epochális esemény, azaz korszakalkotó esemény volt, hogy Széchenyi magyarul beszélt a felsőtáblán, és még fontosabb dátum, aminek most volt ugye 200. évforduló, és ez alkalomból a Pozsonyi Egyetemi Könyvtárban volt is egy egész napon át tartó tudományos konferencia az MTA születéséről, és Széchenyi 1825. november 3-án állt föl, és itt mondta el a híres szavakat, amelyek tulajdonképpen a Magyar Tudományos Akadémia, akkor még tudós társaság megszületéséhez vezettek. Idézném, mert azt hiszem, hogy tényleg megérdemli az idézést. Nekem itt szavam nincs. Az országnak nagyjai közé nem tartozom, tudnélik kiket Nagy Pál apostrofált, de a legszerencsésebb pillanatomnak mindig azt tartom, melyben hazám iránt való határtalan szeretetemnek bizonyságát adhatom. És minthogy birtokos vagyok, ha feláll egy olyan intézet, amely a magyar nyelvet kifejti, azaz fejleszteni, művelni fogja, mely azzal segíti honosinknak magyarokká neveltetését, jószágom
egy esztendei jövedelmét feláldozom rá. Ezek voltak tehát azok a híres szavak, amelyekkel Széchenyi bejelentette, hogy milyen anyagi eszközöket kíván fordítani egy tudós társaság, egy intézet létrejöttére, és a naplójába ezen a napon is beírta az eseménnyel kapcsolatos benyomását, többek között ezt: a kerületi ülésen beszéltem, minden honfitársamat ellenségemmé tettem, ami egyáltalán nem áll összhangban a tényekkel, mert Széchenyi beszéde sokakkal elkesedését váltottak, és azonnal más főurak is pénzt ajánlottak egy ilyen társaság létrehozására, tehát Széchenyi többeket is magával ragadott, de ő rendkívül önkritikus volt, és állandóan mindenféle kételyek gyötörték, ilyen önmarcangoló típus volt, úgyhogy ezzel lehet talán magyarázni, hogy úgy érezte, hogy ez a történelmi beszéd, ennek az a következménye, hogy minden honfitársát ellenségévé tette. És a reformkor kapcsán természetesen legalább a nevük szerepeljen. Itt ugye a város átmeneti lakói voltak olyan nagyságok, mint Kölcsey, aki nem csak kiváló költő volt, hanem az országgyűlések munkájából is kivette a részét, mint követ. Természetesen jelen volt itt Veselényi Miklós, az árvízi hajós, ugyanígy Kossuth Lajost nem lehet nem megemlíteni, Deák Ferenc is. Tehát valóban a magyar történelem, és ezen belül a reformkor több kiváló, jeles, halhatatlan szereplője ebben az időben hosszabb-rövidebb ideig pozsonyi lakossá vált. Nem sokkal később pedig Petőfi Sándor is járt itt. Igen, Petőfi Sándor is előfordult Pozsonyban, aminek a költészeteiben is nyomát lejjük, és Petőfi többször is megfordult a városban, és volt, hogy a városra jó szemmel nézett, illetve jól érezte magát itt, és volt, hogy nagyon kellemetlen emlékeket őrzött meg. Először 1839. decembere és 1840. januárja között járt itt, akkor még egészen fiatal fiú, mondhatni, hogy srác volt, 1823. január 1-én született, tehát még kamaszkorában járt. Katona volt Sopronban, és Sopronból jött el Pozsonyba, és ebből az alkalomból, ugye Petőfi már kamaszkorában tehetséges költőnek bizonyult, első verseit már jóval 20. életéve előtt megírta, és ebből az alkalomból, hogy 1840. januárjában Pozsonyból vissza kellett mennie a seregbe, Sopronba, ebből az alkalomból írta meg Búcsú című versét, amely arról tanúskodik, hogy Pozsonyban jól érezte magát, tetszett neki a város. Pár sort, ha lehet, akkor ebből idéznék, annak alátámasztására, amit mondtam. Tehát a vers az a korabeli helyesírással a Búcsú címet viseli, és 1840. január 21-i datálással található meg Petőfi összegyűjtött versei között, és ezt írja: irigyen a sors boldogságom ellen, Pozsony, körödből ismét messze hí. Megyek, de dúlva van búcsúzó mellem, miként váradnak puszta termei. Utána, mint esz még Dunát ködébül, s arcomra keserű könny árja gördül. Nem hosszú volt te benned múlatásom, s az órák, mint a nyíl repültenek, de így órákat a nagy mennyországon angyalnak adnak csak az istenek. Édenben éltem üdvözületképpen, barátaimnak nyája hű körében. És aztán ott messze távol kéklő fátyolába takarja már szép képedet Pozsony. Nem akarom természetesen az egészet felolvasni, hiszen műsoridő is van a világon, de lényeg az, hogy itt például Pozsonyból úgy távozott, mint olyan helyről, ahol boldog volt, nagyon jól érezte magát, és most vissza kell menni a laktanya rideg világába, a katonaság kemény világába. Aztán járt Petőfi 1841. márciusában is Pozsonyban, mégpedig abból a célból, hogy találjon itt egy színtársulatot, melynek tagja lehetne, ugyanis mint viszonylag ismert dolog, Petőfi annak dacára, hogy kamaszkorától verselt és született költő volt, annak dacára színészként akart érvényesülni, úgyhogy Pozsonyba is ebből a célból látogatott el 1841. márciusában, és ebből az időből egy kétsoros kis versike maradt fönn tőle, amelyet talán inkább nem idéznék, mert nem kifejezetten Pozsonyról szól, hanem egy humoros elköszönés egyik barátjától, és aztán újra fölbukkant itt 1843. májusában, és ismét csak ekkor már 20. életévén pár hónappal túljárt, ismét csak színészi ábrándokat dédelgetett, és valóban egy színi társulattól volt is ígérete, hogy alkalmazzák, de az későbbre tevődött, és Petőfi Pozsonyban volt, egzisztencia jövedelem nélkül, és valamit kellett kezdenie magával. És így lett Petőfi az országgyűlési tudósítások, ugye ez egy kézzel írott és így terjesztett
mondhatni, hogy hírlap vagy tudósítás volt arról, hogy mi zajlik az országgyűlésen, és Petőfi is azok egyikévé lett, akik kézzel körmölték, hogy mi hangzott el a diétán, és hát ez az időszak, ez Petőfi számára, mint nehéz rossz időszak maradt meg. Ebben az időszakban írta a Távolból című nagyon keserű, fájdalmas versét, és ez az időszak köszönt vissza az 1848-ban született nagy költeményben, epikus költeményben, az Apostolban, melyben többek között azt írta meg, hogy milyen érzésekkel is végezte ezt a munkát, és idézném akkor az Apostolnak a vonatkozó részét, a 14. éneket, s hogy a kenyérből ki ne fogjon, mások gondolatjait másolgatá, keserves munka, tán a favágásnál is keservesebb. Reggel kezdtes, este végezé, s gyakorta éjszakáit is a lámpa fénye látta elhaladni. Tehát Petőfi ezt az időszakot úgy idézte fel a Távolból című versében is, mint aki kifejezetten nyomorban élt, és ugye a távolból, amit azt hiszem, hogy nagyon sokan még az iskolából is ismerhetünk, hiszen ugyanúgy része az itteni magyar irodalmi tananyagnak, mint Magyarországon nyilván része, tehát ebben ugye felidézi a szülei lakát a Duna mentében, ami kislak, és ott áll a Duna mentében, és a saját helyzetéről legfájdalmasabban, legsokat mondóbban az utolsó strófában ír, amikor édesanyjára gondolva azt mondja, hogy mondjátok, hogy könnyeit ne öntse, mert fiának kedvez a szerencse. Ah, ha tudná, mi nyomorban éllek. Megrepedne a szíve szegénynek. Tehát Petőfinek ez a tartózkodása, ez merőben más volt, mint a első, amit említettem, az 1839-40-es, 1843-ban tehát itt dolgozott május-júniusban, ez egy ilyen korszak volt számára, és ezek után Pozsonyt már nem látta viszont. Meg kell említenünk az 1825-ben született Jókai alakját is. Milyen szerepet töltött be Pozsony az ő életében? Nos, valóban így van, Jókai Mór számára Pozsony egy nagyon fontos hely volt. Egyébként több szépirodalmi művében is megörökítette, megemlékezett róla, de mielőtt ezeket mondanám, megjegyzem, hogy 10 éves korában került ide, és azért került ide, hogy megtanuljon jól németül. 1835-37, tehát 10 éves korától 12 éves koráig volt cserediák egy Zsigmondy Sámuel nevű férfiúnál, aki az evangélikus líceum tanára volt, és sikerült azonosítani pozsonyi lakhelyét, a Szél utcában lakott, a Vetyerná utcában, ami ma már nem is tudom, hogy mondható, hogy még létezik, mert annak az utcának a környékét azt gyakorlatilag teljesen lerombolták, és egy vadonatúj városrészt építettek ki ott. Lényeg az, hogy Jókairól tudni lehet, hogy amikor először érkezett Pozsonyba, akkor a város nem keltett benne nagyon jó benyomást, és ezúttal nem őt, hanem egy Csanda Sándor nevű híres, már rég elhunyt csehszlovákiai magyar irodalomtörténészt idéznék, aki foglalkozott Jókainak a pozsonyi időszakával, illetve Jókai pozsonyi motívumaival, és Csanda Sándor írja Jókairól, a gyermekről: amikor messziről megpillantotta a hatalmas négyszögletű várromot, vesztőhelynek vélte, s idegen volt számára szinte kizárólag németül beszélő pozsonyi polgárság is. Lényeg az, hogy Jókai aztán Pozsonyban mégiscsak valahogy meglelte a helyét, letöltötte a 2 itteni tanulóévet, és hogy a város nem hagyott benne rossz emlékeket, arról több műve is tanúskodik, és az a műve, amelyikben leginkább megjelenik Pozsony, az a Mire megvénülünk című, de fölbukkan a reformkorban játszódó Egy magyar nábobban, fölbukkan a Szomorú napok című könyvében, vagy a Tengerszemű hölgy címűben, és van Jókainak egy olyan műve is, ami nem szép próza, ő nagyon sok műfajú és hallatlanul szorgalmas szerző volt, a Magyar Nemzet története című könyvében is megjelenik, és Jókai később is, tehát már felnőtt, sőt idősebb korában is többször is kapcsolódott Pozsonyhoz. Lényeg az, hogy Jókai például szintén közéleti ember volt, köztudott, hogy ő is képviselősködött, újságot szerkesztett, tehát egyáltalán nem zárkozott el attól, hogy a közélet színterén is szerepeljen, és pont Pozsonyban indult képviselőjelöltként 1872-ben, mégpedig az Óvárosban, de sikertelen jelöltként, ami viszont nem vezetett oda, hogy mondjuk megorrolt volna Pozsonyra.
Mert például 1879-ben, amikor megjelenés előtt állt a Rabrábi című regénye, akkor Pozsonyban tartott fölolvasást ebből a regényből a itteni lakosoknak, és amikor megnyitották Pozsonyban a Városi Színházat 1886-ban, akkor a színház megnyitása alkalmából Lidércfény címmel írt egy prológust erre a megnyitóra, 1893-ban pedig díszpolgári címet kapott a pozsonyiaktól, és 1894-ben, tehát még nagyon is az életében, ugye a jó számolom 69 éves volt, kapott egy emléktáblát is a Szél utcai házra, ahol ugye, mint mondtam, cseregyerekként lakott, egy pozsonyi kulturális társulástól, egylettől, a Toldi körtől, és erre az emléktáblára, amely természetesen már nincs a helyén, de szerencsére tudtommal még megvan, méghozzá a Csemadok, a Csehszlovákiai Magyar Dolgozók Kulturális Szövetsége, annak az egyik alkalmazottja mentette meg, ha jól tudom, a kidobás elől. Ezen az emléktáblán az állt: Jókai Mór, koszorús költőnk, e házban tölté 1835-1837. Évi tanulóéveit. Jókai, egykoriban hozzád járt német ígére, most te sietsz hozzá nemzeti szóra. Pozsony. A 19. század közepén jelennek meg az első úti könyvek, amelyeknek atya Karl Bedecker német nyomda alapító volt. Kiktől származnak olyan úti könyvek Pozsonyról, amelyek önt megszólították? Pozsony viszonylag későn bukkant föl az úti könyvekben, és nem túl gyakran, és magáról a városról is az első ilyen a várost számba vevő utcáit, tereit, látnivalóit felsoroló kötet is csak 1781-ből származik, Korabinszky Jánostól. Pozsonyról jelentek meg olyan jellegű könyvek, mint amilyen a talán leghíresebb munka az Ortvai Tivadarnak a Pozsonyváros utcái és terei, tehát ilyen enciklopédikus felsorolása annak, hogy mi van a városban, ami pedig magát az útikönyv műfaját illeti. Itt tulajdonképpen csak egyet tudok most említeni, illetve aztán néhányat az ön által nagyon helyesen megemlített Bedekkerek közül, részben az osztrák császárság, részben az osztrák-magyar monarchia időszakából. Megemlíteném Paul von Balluszt, aki 1823-ban adott ki egy olyan könyvet, amely Pozsony leírását tartalmazta, illetve 1830-ban egy ismeretlen szerző Pozsony és környékének képe címmel adott ki könyvet. Volt egy a 18. század vége felé született, és 1832-ben elhunyt orvos, aki újságíró is volt. Könyvkiadó is, és utazni is szeretett. A jelek szerint úgy hívták, hogy Franz Sartori, és ő egy festői útleírást adott ki, amelyben Pozsony is felbukkan, és amelynek az a címe, hogy Visszaemlékezés az 1806. májusi Bécsből Pozsonyba vivő kirándulásra. Ez a mű 1823-ban látott napvilágot. Akkoriban még mielőtt a gőzhajózás elterjedt volna, gyakorlatilag csak lovon, postakocsin, szekéren lehetett a két város között közlekedni, és tekintettel a közutak akkori állapotára a pozsonyi kirándulás se volt olyan gyors és ma, mint amikor felszállunk a személyvonatra, és nagyjából 1 óra alatt egy bécsi állomáson lehetünk Pozsonyból. És aztán az 1848 utáni időszakban pedig ugye a 19. század tényleg a Bedekkerek elterjedésének, föllendülésének az időszaka, és e tekintetben Pozsonyról is megjelent néhány. Nagyon érdekes módon az első, ami Pozsonyi zsebkönyv címet viselte, és hát egy ilyen útmutató volt a városhoz. 1848-ban látott napvilágot, amikor ugye a monarchiában is egészen másról szólt az élet, és egészen más volt előtérben, mint a könyvkiadás. Aztán 1873-ban jelent meg egy Ludwig Deutschinger nevű szerzőtől, amely úti kalauz Pozsonyhoz és a környékéhez címet viselte, nekem németül van leírva, de magyarra ez így fordítható le, és aztán egy magyar szerző szintén német címmel, mert ezt azt hiszem nem nagyon kell hangsúlyozni, hogy Pozsony nagyon sokáig alapvetően német nyelvű város volt, és a magyarosodás az csak a monarchia korszakában indult meg, de tekintettel arra, hogy ez 50 év volt, ez az időszak, 51, ha nagyon pontosak akarunk lenni, a város igazi elmagyarosodására már nem került sor, bár persze a magyar lakosság lélekszáma folyamatosan nőtt, tehát Könyöki József a következő, akit a Bedekkerek tekintetében érdemes megemlíteni.
aki egy ilyen rövid úti kalauzt adott ki Pozsonyról és környékéről, és aztán 1880-ból egy érdekes nevű szerző, Alexander F. Heks, nem könnyű kiejteni, aki új úti kalauz Pozsonyhoz és környékéhez címmel jelentetett meg egy művet, és végül egy Kumli Kevin nevű szerzőt említenék, aki 1868-1944 között élt, és aki egy illusztrált úti kalauzt jelentetett meg Pozsonyról, melynek a magyar címe az volt, hogy Képes pozsonyi kalauz, és 1907-ben látott napvilágot ez a könyv, és hát természetesen az 1918 utáni időszaktól napjainkig nagyszámú szlovák és viszonylag nagyszámú, vagy legalábbis szép számú könyv jelent meg magyarul is Pozsonyról, de hát ez már nyilván egy másik fejezet. Tényleg nagyon sokan jártak ebben a városban az elmúlt évszázadok során, tehát nagyon le kell szűkíteni most azt a kört, akik szóba kerülhetnek. Bár azt mondtuk az elején, hogy tartjuk valamilyenféleképpen az időrendi sorrendet, itt egy külön csoportot behoznék, még a zenészek, zeneszerzők csoportját, akikre egy külön kérdés erejéig kitérhetnénk. Kiket említene meg itt a jelentős zeneszerzők közül? Hát kérem szépen, itt nagy nevek bukkannak föl valóban, de a nagy nevek körül kérdőjelek is vannak. Elsőként Mozartot említeném meg, aki ugye 1756 és 1791 között élt, és van a Ventúr utcában egy emléktábla, amit már gyerekkoromban ámulva láttam, amikor úgy kezdtem tudni, hogy ki is Mozart, mely szerint 1762-ben az egyik palotában ő játszott itt, és egy nagyon jeles szlovák történész, akit mondhatunk pozsonyológusnak is, Pozsony történetének kutatója, szakértője, külön is a koronázási ünnepségek, és Stefan Holcsík, ő például nagy cikkben és meglehetősen alaposnak tűnő, illetve valóban alapos cikkben cáfolta, hogy Mozart szerepelt volna 6 éves csoda gyerekként Pozsonyban, de újabban olyan adat is fölmerült, ami szerint Holcsík ezúttal tévedett, és mégiscsak igaz, hogy a 6 éves kis Mozart itt a játékával elkápráztatta az úri, sőt főúri közönséget, tehát nyilván nem az utcaembere volt jelen, úgyhogy ezek szerint helyesen tették, hogy nem vitték el Mozart emléktábláját, mint nem létező eseménynek az emlékeztetőjét, és hogy ma is itt van tőlünk, nem is nagyon messze a Ventúr utcában. Aztán megemlíteném Joseph Haydnt, akinek esetében legalábbis a szlovák szerzők tényként kezelik, hogy miután Fertődön volt nagyon sok éven át muzsikus, hogy jó pár alkalommal járt a városban, sőt az egyik szakértő az egyenesen tudni véli, hogy 1772-ben pont a Grassalkovich palotában, a mai elnöki palotában muzsikált volna Haydn, de amennyire a szakirodalmat át tudtam tanulmányozni, annak alapján az derül ki, hogy egyszerűen nincs írásos bizonyíték, nincs levéltári forrás arra nézvést, hogy Haydn valóban járt itt a városban, illetve mikor járt itt. Viszont akiről nagyon is tudjuk, sok mindent tudunk pontosan, az Liszt Ferenc, aki ugye 1811-86 között élt, hosszú életet élt, és hosszú életes során számos alkalommal megfordult a városban, és az ő esetében nincs kétség az iránt, hogy 1820. november 16-án az Eszterházy palotában valóban muzsikált, mint 9 éves csodagyerek. Tulajdonképpen ez volt az egyik olyan esemény, ami Liszt karrierjét beindította, aztán ugye tudjuk, hogy csoda gyerekként különböző helyeken járt tanulmányúton, és Nyugat-Európában, nyugat-európai országokban lett igazán híres zenészé, és erről az 1820. novemberi koncertjéről a Pressburger Zeitung nevű pozsonyi lap is lelkesen tudósított, és többek között azt írta a Zeitung, csodálatot keltett, mármint a gyermek Liszt, és a legnagyobb reményekre jogosít, és pont ennek a pozsonyi koncertnek a kapcsán a föllelkesült főurak közül többen is annyi pénzt dobtak össze, vagy ajánlottak meg, hogy Liszt Ferenc ösztöndíjban részesülhetett. És aztán Liszt Ferenc visszajárt Pozsonyba, hosszú évekre elszakadt Magyarországtól, és főleg Franciaországban élt, de hát bejárta, mint zongoravirtuóz Európa tekintélyes részét, de 1839-től ismét viszonylag gyakran visszajárogatott, és pont 1839-ben, 1840-ben is föllépett
Pozsonyban, mint muzsikus, tehát mint zongorista. Aztán viszonylag hosszú szünet következett, de volt itt koncertje 1874-ben például, és utoljára Pozsonyban muzsikusként 1881-ben lépett színre, de ő is, mint számos zenész, egy idő után karmesterként is érvényesítette képességeit, tehát a vezénylés is fölkeltette érdeklődését, sőt ambícióit, és dirigensként is szerepelt itt 1884-ben. Ezen túlmenően pedig magánemberként is több alkalommal járt itt, és élénk kapcsolatokat tartott fel egy egyházzenei egylet nevű pozsonyi zenei társulással, és a magánlátogatásai pedig 2 alkalommal is ahhoz kapcsolódtak, hogy a veje, Kozima lányának a férje, Hans von Bülow itt hangversenyezett 1872-ben és 82-ben, és Liszt, mint rendes após, úgy érezte, hogy helyes, hogyha ő is jelen van a veje koncertjén, és azt hiszem az imént rossz évszámot mondtam, 1881. április 3-án zenélt utoljára Pozsonyban, méghozzá egy jótékonysági hangversenyen, melynek az volt a célja, hogy pénzt gyűjjön össze a város híres szülöttének és a 19. század egyik jelentős zeneszerzőjének, Johann Nepomuk Hummelnek a szobrára, az emlékművére, és Liszt úgy érezte, hogy ezt az ügyet föl kell karolnia. És hát természetesen, vagy nem tudom, természetesen, de a pozsonyiaknak talán igen, mert nem nagyon lehet Pozsonyt járni úgy, hogy ne találkozzunk az emléktábláival. Bartók Bélát is meg kell említeni ebben a vonatkozásban. Tehát ami Bartókot illeti, ő korán félárva lett, az apja még kisfiú korában elhalálozott, és édesanyjának elég sok gondot okozott, hogy valahogy gondoskodjon róla, illetve föntartsa ekkor már megfogyatkozott családot, és 1892-től Pozsonyban élt és tanult Bartók Béla is, méghozzá a Királyi Katolikus Főgimnázium növendéke volt, és lévén ő is csodagyerek, ebben az időszakban természetesen föllépett, zenészként is a városban, illetve már ekkor pozsonyi évei alatt is számos művet komponált, nagy tehetségre valló és viszonylag jelentős műveket. Egyébként Pozsonyban az, aki őt tanította és zenei tanulmányaiban irányította, nem más volt, mint Erkel Ferenc fia, Erkel László, aki itt is halt meg, ha jól emlékszem, 1896-ban, és hatással volt rá egy nála valamivel idősebb, nagy tehetségű muzsikus is, Dohnányi Ernő, aki talán még abban is inspirálta, hogy miután Bartók befejezte a pozsonyi tanulmányait 1899-ben, nem a messzeföldön híres Bécsi Zeneakadémián folytatta a tanulmányait, hanem a Budapesti Zeneakadémián, amelynek ugye többek között pont Liszt Ferenc volt az egyik létrehozója. Pozsonyban 2 emléktábla is hirdeti Bartók Béla itt jártát, a Ispotály utcán a Szent László templomnál van egy sajnos rossz állapotban lévő emléktábla, ugye ez a Spitálszka, és a Klarisszák templománál található a másik, tehát ilyen szempontból Pozsonyban Bartók Béla emléke jelen van. Elhangzott több olyan név is, akikről a Pozsonyi Mesék sorozaton belül megjelent egy-egy kiadvány. Én most itt még arra hívnám fel a figyelmet, amit a zeneszerzők kapcsán megjegyzett, hogy sok mindenkiről terjengenek különféle legendák, hogy jártak a városban. Tehát nem csak zeneszerzőkről beszélünk. Kik az ilyen híres Pozsony kapcsán emlegetett személyek, akiknél az a valószínűbb, hogy nem jártak itt? Nos, ez egyik ilyen híresség, akire a Pozsonyt ilyen szempontból is felidéző szerzők hivatkozni szoktak, az a nagy feltaláló, valóban lángelméjű tudós Thomas Alva Edison, aki viszont bizonyítottan járt Pozsonyban. 1911-ben fölkereste Magyarországot egyik közeli munkatársa, a magyar Fodor István ösztönzésére, és konkrétan Budapest után Pozsonyban is megfordult Edison, tehát ez egy történelmi tény, ennek kapcsán jegyezném meg, bár a mi témakörünkbe nem
tartozik bele, hogy ezt a látogatást, tehát Edison 1911. évi magyarországi látogatását, ezt 1977-ben a magyar rock történet egyik neves zenekara, a Fonográf együttes is megörökítette az Edison Magyarországon című nagyon kedves és hangulatos dalban. Lényeg az, hogy Edison tehát valóban járt Pozsonyban, és innen aztán szintén bizonyíthatóan Brünn, illetve Prága felé vette az iránt, és amennyire tudni lehet, Edison nagyon elégedett volt Magyarországgal, és Pozsonyról is minden valószínűség szerint jó emlékeket vitt magával, hát persze ez az első és utolsó látogatása is volt egyben. Aztán itt van a híres Jules Verne, vagy ahogy magyarul még mindig emlegetjük, Verne Gyula, aki óriási valószínűséggel nem járt Pozsonyban, de ennek dacára szlovák szerzők, vagy legalábbis egy szerző tényként kezeli, hogy igenis előfordult Magyarországon 1892-ben, és mégpedig állítólag azért járt volna itt, mert készült egy Magyarországon játszódó, pontosabban Erdélyben játszódó regény megírására, a Várkastély a Kárpátokban címűre, és úgymond azért nézett volna körül Magyarországon, hogy megnézze tényleg milyen is ez a hely, milyen tájak vannak itt, hogy itt illetett tájakat keressen magának. Van egy Verne monográfia szlovák szerzőtől, Ladislav Svihrannak hívják, és ő az utolsó fejezetet kifejezetten Verne állítólagos felföldi, illetve pozsonyi jelenlétének utazásának szentelte. Ezen kívül hitelt érdemlő dokumentumról, forrásról nem tudok, és maga Svihran is csak egyetlen egyre hivatkozik, egy dán újságíró által Vernével készített interjúra, mely szerint Verne elmondta, milyen élményei voltak itt, illetve a Felföldön milyen benyomásokat szerzett a városról és a Felföld, a mai Szlovákia más tájairól. Ezen interjú szerint a mai kartonszállóban lakott. Pozsonyról állítólag azt mondta, hogy felkereste ugye Bécset is, meg Budapestet is, az ország, a monarchia két fővárosát. Pozsonyról állítólag azt nyilatkozta, hogy ellátogatott egy jóval kisebb, de nagyon régi városba, Pozsonyba. Ezek Verne szavai lennének. Aztán a történet szerint egy pozsonyi kávéházban Verne összeismerkedett egy szlovák fiatalemberrel, aki tudott franciául, és őt kérte meg, hogy legyen kalauza a felföldi utazásokon, és többek között ezen interjú szerint Verne még tévénybe is kirándult, ahol állítólag nagyon megtetszett neki a táj, az a pont, ami ugye tévényhez kapcsolódik, hogy a Morva folyó belefolyik a Duna folyóba, ez valóban egy festői hely, és Verne kapcsán még egy pozsonyi vonatkozás megemlíthető, hogy van egy posztumusz műve, amit tulajdonképpen már nem is ő írt, hanem a fia Michel Verne fejezte be, úgyhogy legalábbis négykezes mű. Ez a híres regény, ami aztán egy film révén talán még híresebb, ez a Dunai hajós, melyben sajnos Pozsonyról semmiféle leírás nem található, csak éppen megemlíti, hogy a regénynek a főszereplője egy Szerge Latko nevű bulgáriai szabadságharcos, aki végigevez a Dunán egy osztrák nyomozó kíséretében, hogy Pozsony mellett is elhaladt, tehát ez a szűkszavú említés, ez nem éppen arra utal, hogy Verne látta volna Pozsont, és valamiképpen megragadt volna az emlékezetében, és aztán egy ilyen híresnek mondott pozsonyi látogató még Albert Einstein, aki úgymond 1923-ban járt itt, azért, hogy egy Zács János nevű csillaggásznak a dolgait, a tanulmányait megnézze. Itt már eleve gyanút kelt az, hogy Einstein, aki fizikus volt, miért érdeklődött volna hirtelenében, vagy nem hirtelenében a csillagászat iránt. A lényeg az, hogy ez a történet, amelyet például egy Igor Janota nevű szerző, mint igaz történetet ír meg a Híres emberek Pozsonyban, Szlávni Ludzie v Bratislave című ismeretterjesztő kiadványban, a jelenlegi kutatások szerint ez a történet, ez semmivel se támasztható alá, és legalábbis fogalmazunk úgy merőben valószínűtlen, hogy Einstein fölbukkant volna Pozsonyban akármilyen kis időre, és van egy olyan feltételezés, hogy nem is azért járt itt, hogy pozsonyi levéltárban a nevezett csillagásznak a munkái után kutasson, hanem azért, hogy a híres pozsonyi rabbi, Sófer rabbi sírjánál látogatást tegyen, ugye Einstein köztudottan zsidó származású volt, öntudatos ember volt, tehát a származása azt valóban megélte, és a 20-as évek elejétől a cionizmus iránt is erősen érdeklődött, tehát hogy a zsidósága indítatta volna őt arra, hogy Pozsonyban látogatást tegyen a rabbi sírjánál, de
Mindkét esetben, tehát az állítólagos pozsonyi levéltári kutatás, illetve az állítólagos látogatás, tisztelgés a rabbi sírjánál, mindkét esetben azt láthatjuk, hogy egyszerűen nincsenek hitelt érdemlő levelek, írásos anyagok, dokumentumok arra nézvést, hogy Einstein fölbukkant volna, és jelenleg úgy tűnik, hogy egy nagyon híres és nagy tudományú, időnként a valóságtól némileg elrugaszkodó és legendákat is teremtő pozsonyi levéltáros Faust Ovidius volt az, aki ezt a történetet valamiképpen megalkotta, elterjesztette, mert a történetnek az is része, hogy Einstein egyenesen nála vendégeskedett volna a sétatér, a mai Hviezdoszlav téri lakásában, de hát ezt semmi nem támasztja le, úgyhogy valószínűleg Pozsony híres látogatói között Einsteint nincs okunk és jogunk számon tartani. Az elmúlt percekben sok olyan nevet hallottunk, akikről a Pozsonyi Mesék sorozat keretében olvashatnak bővebben az érdeklődők, tehát azokról a személyekről, akik valóban jártak a városban, és valóban valamilyen módon kötődik a történetükhöz. Nagyon széles volt a mai témakörünk, a pozsonyi utazók témaköre. Fontos leszögezni, hogy a teljesség igénye nem merülhetett fel ebben az esetben, és itt köszönném meg G. Kovács Lászlónak. Nagyon szívesen. Hogy ízelítőt adott nekünk belőle. Kicsit szomorúan is, mert tehát valóban a teljesség igénye nem merülhetett fel. Azt gondolom, hogy ezt a témát majd a későbbiekben még folytatnunk kell, de a mai műsorban ennyi fért. A Pozsonyi Kifli Café podcastot hallották. Tartsanak velünk a legközelebb is. Viszonthallásra!